Mm, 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 mm. Na, itt is vagyunk a folytatással. Fölcsapjuk. Mondom, fölcsapjuk ezt is. Na várj, most valami baj van a laptopon. Bajság. Nem érzékeli a hangot. De miért nem? Elméletileg most jó. Jó. Nak tűnik. Hallod, ez most komoly szórakozó velem? Na, nem kéne most. Azt hittem más, elindítod. Hát bazd meg, nem bírom elindítani a TikTokon. Hú, te kurva isten. Jó, tudod mit, bazd meg anyád. Body is positioned on the table. Szarom rá a TikTokon. Ritualistic. Na, szóval. Hol is tartottunk? Küld Ez nem nekünk. tudom, hogy bemenő... Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Hol volt teljes leves? Jó, na. Akkor. Keressük a nyomokat. The killer left the heart right next to the body. Ez is egy bemenő, azt tuti. Inside Yes. stab wound. Chest cut open. Heart removed. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Azt ki kell próbálni, ez nem nagy veszteség, ha nem jó. Ez a fénykép rakosgatás, ez idegesítő, bazd meg. Csak a picikét. Heart removed from chest. Strapped by the Annyira wrists. veszít a játék Definitely matches the previous folyamatosságából. murders. But this time the heart and the straps were left behind. Ez More clues to eszméletlen. work with. This makes 4 murders that we know Ez about. jó lesz. Rakjam a kosárba? Jó, akkor mehetünk tovább. Na. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Multiple people were here. Multiple killers? Ezt szedjük a Someone nyomokat left in a elsőnek. hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Hirtelen nem tudtam ezt hova. Was he killed here or brought here Igen, after? beraktam. For display. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. Közben His name gyűjteni is Nightingale. tanultákat a He was gyűjteménybe, a FBI. Spotty, ne? He came to town about Yeah. 13 years ago. I haven't heard a word about him Úgyhogy én since. nem fogok megírni a Until now. valamitől. Nightingale. Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters.
Na, megyünk a másikhoz. So you knew our victim. Well, I didn't Jaj, recognize him in his current state. rosszat nyomtam. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Igen. Yes. This mug always cheers me up. Csak az elején van ez a kirakósdi, vagy végig ilyen lesz? Nem tudom, fogalmam sincs. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here, I bet there's more to that story. but no happy ending. És még ott az asztalon. De nem azt akarom. Elméletileg most van kirakva. Hol lehet a jó reggelen? Large amount of blood on the table. Ja, hogy még ez hiányzott. The victim Oh, died here. oké. I think that's everything. For now, at least. Mm-hmm. Anything clicking yet? Not sure. Need Így to már think about it. felslén. F. Jó. Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. Ez egyértelmű. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. Mi grafika, ezek a why cinematikok, Nightingale? ezek jók. He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Olyan, mint a filmet nézni, basszus. Wake2. Jó, hát a cinematik már emlékezz vissza PS2 meg a Get into the X360-as subject's időszakban head. is már jók voltak. See what they saw. Feel what they felt. Na mondjuk ez Use is. whatever I amúgy- know about them to amúgy guide my igen. intuition to a revelation. Attól függetlenül. Piece it together. Jó. Na. Igen. Na nézzük meg. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. Danika kezdi a követés közben. Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. Na Imre, 10 perc az We're vagyok. not allowed in the lake until he says otherwise. Szalad. Robert Nightingale came from the lake before his murder.
Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Jó. Akkor viszont ezt ide rakjuk, mert... Night. Aha. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. Na jó, This is akkor great, mehetünk right? tovább. Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Hamarosan szerintem Nightingale was out in kezdődik the a woods buli. alone at night. Már eléggé most már Possibly benne vagyunk itt a the killers knew he was sűrűjébe. here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. Ádámszat már But then köszi they a were interrupted by those witnesses, the Bookers. követést. The job is Illet. unfinished. That seems pretty A lájkot. complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Mm-hmm. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Igen, innen indultunk el a mesztelen pacával. Szia Bálint. It is kind of creepy though. Igen, innen indultunk el az elején a passzival. Aha, There's a piece of paper on the ground. papírus, Tracks. lábnyom. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. Kim van a kombányos klip TikTokon. Jó, majd megskubázom. Jó. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Mm-hmm. Like a Stuff. manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. Szia, ez az LMV2. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Igen, meg Twitchen is. Reading words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here, someone playing a game with them. Ha minőséget akartak, akkor ott nézzétek inkább. How could they not accept, Even if they knew it would end up hurting them. Sziasztok, sziasztok srácok. Szép jó estét. Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. Na, This is nekem right ilyen up my semmilyen alley. játékra ne beszélj, Nightingale jó? came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Jó. We found a page in the woods. Megint A egy kis story about these emlékezés. woods. What is Nightingale's role in this? Vagyis elme. Words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put Á, inside jó is him, volt. in his chest. I must find out what. Jó. Tizenhárom év. Lábnyom, ez is ide kerül. Meg ahonnan jött a
panika is. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Ezért csak kirakjuk itt a kirakóst. Ebben sajnos nincs magyar nyelv. Reading the word. Like message, so I'm playing a game. Found all I can here. Time to properly examine the body. Ebben See what I can sajnos find nincs inside. magyar nyelv. Amúgy jó lenne. Őszintén. Erre azért 2023-ban azért igazán megcsinálhatnak itt a nyelvválasztásokat, de ja. Jó, na Casey, mindegy. I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Jó. Na, akkor most vissza kell menjünk a bodyhoz? Whoever wrote A that page made sure it testhez? read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Majd megnézem. Are we characters or the audience? Witnesses to their design? Látszok a hangkülönben minden jó? Mert nekem It's olyan, all mint a about halk lenne control. a streambe Deciding what kimenetbe. happens to who. You made it back. Don't let Good. it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Neked most mi nem? Deputy, Halk vagy jó? I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure. But the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, Jó and hang, Sheriff jó, Breaker okés. called to say he's got the bookers at the Oh Deer Diner Okés, in oké. town. Köszönöm Oh, and I've visszajelzést. got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Sorkát. Na az micsoda? Alma? Thanks. Tackle the car. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Ja, hogy akkor most... Értem. Ennél volt a kulcs. Így már oké. Baka Arnold, köszi a követést. Szia, Seems szia, like a nice town so üdvözöllek. far. Murders aside. Köszi, köszi. Pretty woods. Érezd Cute jól lodge we got magad. set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not Azt a hittem nem jön surprise velem. about the deputies. Őszintén. Doubt they see much stuff this gruesome. Igen. Na itt mi van? Jaj, de nem tudok bemenni. Hopp, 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 ott egy papírka. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the Ja same igen, name as a vannak fake ilyen detective. dobozkák, amiből össze kell gyűjtenünk majd a But he really hates. dolgokat. Vagy várjál? Ja nem, ebből lehet fejleszteni a fegyvereket. Oké. Jó, már lesz egy ilyen dobozos is, amit így össze kell gyűjteni. Oké. Jó. Jó. Get in the car. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. No. And why take out his Köszi heart srácok, just to meg egyszer a throw it away? lájkokat és a követéseket. Something for us to find.
Na várjál, igen, mi? Várjál, hol van a mag? Elmegyünk egyszer erre. Srácok. I'll be back in a second. Roger. Mi ez? Fecsegő poszáta? Egy kis feljegyzés a fecegő poszátáról. Arra nem megyünk. Ez szerintem fölösleges. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Jó, na. Komáltunk a másik I can't get részre. that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so Na, ez most mi directly volt? before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. Nagyon I szép want to ez walk a to the játék. diner, get a feel for the Srácok, town. le a kalappa. Ahogy ki vannak dolgozva az animációk. Tetszik én is. Aha. Jó is lenne. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Hogy ez egyfolytában kávéra van ráva. Jó. Itt viszont nincsen mappunk. Térképünk. Viszont akkor meg kell keressük szerintem. Úgyhogy akkor egy kicsit kuterga van. Megkeressük a térképet. I'm gonna go check something out. Be right back. Ez. Hoppá. So sleepy. Just a few Nem kell én aludni. days. Jó. Itt a map. Na. Szóval akkor mi itt vagyunk. Witness dinner. Just a few more days. Hello? Jó vagy? Nem is szól az em. Privát. Hát én ide azért bemegyek, jó? Oh. Na. Na jó. Az a baj, mire leírom. Igen, mert nem azonnali Hey there, van, Mr. Deer. hanem egy kicsit You remind me of késleltetett. a dream I had. Na, még mindig nekünk a dinner kell. Na, menj innen, táncolj odébb. Radio tap. This year's bake sale. For those of you just tuning in, you're listening to the Pat Main Radio Hour, brought to you by Davis Family Moose Jerky. And what a day here in life. De körülnézünk, hát ha találunk valami papír. Kávé from dinner, itt is.
Hopp, azt nem lehet. Nem. Zárva. I can't get through this. Jó. Akkor biztos, hogy az utcán lesz. A csávó. Ezek szerint. Akkor megkeressük a dinert. Na, menjünk. Welcome back, Anderson. Na, nem megyünk a dinerhez? Just how much coffee have you had today, Charlie? Ez nem beszél? Hello. See you around. Ő beszél? Alatta nem igaz, hogy nem tudtam volna átbújni. To toot my own horn, but I am pretty darn sure my, I mean our float will be the belle of all at this year's Deer Fest. Just a few more days. Let me guess. The FBI. FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No. The Köszi, Bookers még don't egyszer strike me as the srácok a murder type, követést, but meg a lájkokat. you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Yeah, that's exactly right. Érdekes, You can go érdekes. ahead, Anderson. We'll be here. I can't believe that happened. I still feel like I'm gonna be sick. On it. Have some pie. I'll take your mind off it. Ezek szerint itt a kávézóba kéne valamit keresgéljek? Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Oké. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Na, ittena vagyok a közben. Ja, na, What were kérdezzük you meg azt doing az at Cauldron egyeset. Lake last night? I'm a writer. Most beszéltük meg éppen, hogy We're here from New York, doing some héten research on a famous esténként elég novelist, erős Alan Wake, who went XP missing here. farmolás I was lesz. down at the lake, getting some details. Milyen A XP? Perfectly legal. Diablóba. Ja. What makes you say it was a cult? Diablo? The masks and knives Azt ott aren't lesz. enough. They were shouting, Le kéne egyszer már fejezni. the cult of the tree.
Úgyhogy a PS megint felesleges Oh, picit. and then we found a... The whole Hopp, thing was hopp. terrifying. That's all. Egyelőre valahogy a Microsoft vonalat nem tudom elengedni. Nem tudom mi. Kérdezd, de... Na, oda lépjél. Abszolút nem sízgat, hogy itt van a másik. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. Majd nekem fog kelleni akkor, mert az Advanced Warfare azon van. Hát a God of War-t majd egyszer meg majd. Majd. Nem. Nem. Annyi, hogy amit csináltam, azt ne tölts fel, tudod. Aztán ennyi. Végső soron nem volt majd durva az a stream. A GTA-tól többet remélek, megmondom ezt neked őszintén. We're dealing with an organized group of killers. Azt mondod, hogy Not az a talán lone jobb lesz? serial killer. Hát figyelj, alapból ha belemerülsz, az online részében szerintem jó az. Oh. Nem csak I a, need to know more nem csak a about the stream code of the kedvéért, tree if maga I'm a going to munka shut them kedvéért down. is. Na ez... Szerintem kezdünk mélyülni a dologba. És arra te is tudsz jönni, ha úgy van. Nekem nincs meg a GTA 5. A Game Pass-ban benne van. Ja? Ja tényleg, még te mondtad. Jó, na. Ja, hogy még van, amit Elmondom bigyókázunk? neked, hogy online-ban 10 millió indulóval. Így van fel. 10 millió Már megint emlékezés? What are the bookers telling me? I found their necklace. Közben The muzsika. symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. A játékhangot nem hallom. Miért? My publisher will Hát want mert this on the telefonon cover. nézem. Tammy found Ja. something. Mert A hogyha necklace belonging to one boxon of the nézem, cultists. akkor vagy 66-szor The visszahallom. bookers were at Cauldron mindenféle. Lake. Hát az biztos. The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. Privát No party, de trespassing. milyen privát My party? book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to Privát do with the partiba murder. vagyunk most is. They were telling the truth. Mégis. Ja igen, kaptunk egy... Our debate on whether pets should be allowed at this year's bake sale. Milyen izék az is magnó. Just tuning in. Eladó 1500 -ért. Pat Main Radio Hour. Így gyere, 2x2,5 watt. Family Moose Jerky. And Középmagasok. an eventful Papír, ha day membrán. here in Bright Falls. By now we've all seen the FBI FBI. setting up shop in town, and I'm sure you're all asking the same question I am. Did they bring all this Imre, el darn se tudod rain képzelni, with mit them? iszok Summersbury-t. Deerfest is right around the corner, and we're all crossing our fingers for sunshine. So I reached out to our top meteorologist for a weather update. Update. She never responded. Az is 70 gigás? Her uncle Tapio on the line from Watery. Tapio, are you there? Kártya vagy készpénz? Csak kis készpénz. Great. And Tapio, what kind of weather can we expect today? Rain. That definitely seems to be on the menu. How about over the next week? Mi dobál ki? Átugrok egyszer. Tiki-takára. Tiki-taka. Elaborate? Any chance the sun will De break mi out dobál in time ki? for Deerfest? No. Well, Deerfest is coming, rain or shine. And that parade lineup is looking dandy as ever. Yes, I like this parade because they're one float in the shape of a swan. Long neck and everything. Ez ismerős az a név. Így, vagy a hang. So you're a fan of swans? No. Live-ból. A me. So you found something there, Na right? beszélj csak. A necklace these cultists may have Bálint dropped. élő állatot is elfogadunk adományozás gyanánt. Köszönjük szépen. How did you put that together? Gondolok itt tyúkokra, csibékre, You need to hand kacsára. it over.
A halat kifejezetten szeretjük. Oké. Told you not to keep that thing, Jimmy. És ez micsoda? Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Mi az, ami az? Like we'd even dream. Nem tudom, nem mutattam most hirtelen. Saga! Saga Anderson. As I live Na, and kommentelő közbeszélek. Ja? I thought we'd never see you back here after Twitch-et that bedobom a kukába. awful thing happened to your baby girl. Baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. Aki mondta, hogy Bálint. That's so weird. You don't remember. How do you know I have a daughter? Azt tudom, hogy lassan jön a nagy I know what durranás. this is. You're blocking out your traumatic memories. Nem játszok, csak hallod a hangomat ugyanúgy, mint ahogy eddig is. No. Igen, mivel partiba vagyunk. You're mistaking me for someone else. If you say so. Mivel ez csak single playeres játék. Jó. So Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Az az én kávém. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? Rita! No one's suspicious. But soon enough, there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically everyone will be wearing one. Good to know. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Bocsi, csak kinyírtam egy Yeah, poloskát, egy real important guests. bűnibogarat. Deerfest. Elröpködött. Always draws a crowd, right? Nem bírtak vele. More the Ez merrier. igen. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Morgan Roms. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Na, engedjetek. Oh, this is the Bright Falls Hát Sheriff ez nem Station. jön be. Anything you need, just let us know. Már We inkább. appreciate the support, Sheriff. Have a nice day. Mi volt a mai lávban? So we share a morgue with the funeral home next door. It's a Nem shoestring bírtak budget. magukra. I guess Ja. you guys don't have that problem. El tudom Our only képzelni. coroner rotates between a few other towns and Oh, he's away this week, but you can kétcsöves. handle this, right? Két I'm csöves. qualified to perform examinations. Yes. Hát én sajnos nem értem oda, de hát... Ez van. Something about morgues. They always cheer me. Ilyenkor ezzel nem veszi elő. I feel the same. Az nem jó ide. Ez se jó ide.
Be volt írva a klassz kombányos? Volt baja. Egy kis bug. Hé, hova tüntetek? Ne hagyjatok itten. Jó. Köszi. De tényleg ilyenkor azt a kurva zseblámpát nem akarod elővenni? Az erdőben meg fényes nappal előveszi. Majd megnézem. Nagyon nem tetszik nekem, hogy töltényt ad. Meg Ez elem. még mi jó? Van olyan játék, amiben nem is kapsz töltényt annyit. Let's take a look at our Például a patient. Metro is olyan, hogy... I'll Is start with the external takarékoskodni kell. inspection before performing the internal Megint examination. itt a hulla. What was the cause of death? Wow. They did leave Hogy fogod a something héten inside his játszani chest. ezt a játékot amúgy? The body shows signs Nem of tudom. being submerged in water Fő post-mortem. kezd időbe például. It doesn't add up. This looks like text. A Azt én tattoo? nem tudom. Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. Ezt a játékot nem játszottam én még. Én az első részét játszottam körülbelül. Hú, mikor? There's writing on here. 14. Mikor az LMV? Can't make it out. Nem tudom. Writing. How'd they manage that? Körülbelül 12-es lehet. Körülbelül. Faszom tudja. 2010 májusában, na akkor játszottam ki. Most akkor mi van? Azért. Az első részét. Time to see what Nightingale's body can tell us. Azért mondtam neked, hogy én elég nagyon-nagyon sok játékot kijátszottam ma. Na most... Chest wound is cause of death. Igen. But the corpse is bloated. Water. Van még... There's definitely Van még something amit in ki his kell rakni? chest. Did the killers leave it there? Azért lassacskán megoldjuk a rejtét ittanék. Na ne! Jaj, ezek a matricák, ezek komolyan, mint kórházba menni, bazd ott meg, a pömpölő. kardiológiára. Begyünk mi? A csoffatka. Na az, meg mi a büdös lófasz? It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could Hello, not hello, see hello. into Itt a bright csávó. light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart. Az első All rész. it was Igen. killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. 3-at. We found these kinds of pages. Az MV3-at minden I didn't szinten. think they were relevant to this case. Tudom, gondoltam. I have them right here. Kettőnek a multi része volt jó. Ajaj, kezdődik. Wait. Mi a büdös? Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Végig ért a live. Na most mi van Imréné? Azt hiszem felébredt a csoffatka. Imre? Milyen lett vége a live-ban? Didn't see her. Could not see into bright light. Ah,
Sejtettem, hogy ezért fogják tiltani. Sokkol és durva tartalom, és burkolóan szexuális tartalom. A pöndölő. Igen. Burkoltan szexuális tartalom. He's coming. No weapon. Nyat kisegni. The page said to get into the light. He's coming. Need to be in the light. És akkor most nem is tudsz izéni? A tiki-takára? Nem. Most egyelőre nem. Atya-gatya. Most ki kéne jussak? From the other side. My gun's out in the hall. Gotta get it back. No, menj már! Hát és ez hogyan? Imre bassz meg, kibasszak a pöndölőjel, beszarok. Nincs benne streamer mód? Na ez így most. Na jó, és innen. Na menj a... Ügykös, na várjál, azt nézem, hogy élő hozzáférési állapot. Nézd már meg az optionsba, hogy van-e izé streamer mód, baszki. Jó, mámon már biztos, hogy nem kell live-olja. Egy Hát a naposban. TikTokon biztos. Egy naposban. TikTokon biztos. Bant kaptam. 29-30-án izéhatok. Hát jó, de... Én izét ítéltem volna neked 25 részcsőütést. De most se nézed meg. De micsodát? De a Twitch se biztos, hogy izé tolerálja. Azt tolerálja, mert abban benne van. Abba elmondom neked, benne van egy olyan, hogy erőszakos, felnőtt tartalmú. Az oké, de az Optionsban megnézheted, hogy van olyan beállítás, mert ha nincs, akkor igazándiból majdnem még ezt a játékot ki nem játszod, mert ez nem lesz kellemes. Igen, felnőtt besorolású játék, erőszakos szemléletes ábrázolása, de ha kell, akkor berakom, hogy szexuális téma. Úgy, kész. Az is benne van. Hú, bazdmeg, hát erre a faszom gondolt. Sheriff? What the hell? Legalább nincs gond, pár napig Azt a kutyájának, a macskájának a bajszát. De most akkor ezt, hogy a bánatomba kell elkerülni. Na jó. Szerinted a Magyarország legjobbjai miért nem erőltetik ezt a platformot, ami ez rohadt korlátozott dolog ám. Most ez nem tehet róla, hogy egy játék úgy készült, hogy ilyen van benne. Hát igen. You detected, nem szabad, hogy észrevegyen. Hát ezt én is gondoltam. Hát ami az Assassinokban művel a karakter, öcsém, főleg a 3-ban már jelen van. Nyakat elvág, meg ilyenek. Azt a TikTok nem biztos, hogy engedte volna. És még ki is emeli le is. De nem á! Kapcsolj már be a lámpát, nem semmit. De mi abban a pillanatban mindjárt észrevesz.
De így is. Na jó. Ez most egy kicsit nagyon fasság. Erre iszok egyet. H.I.M. De nem tudom kinyomni se, bazd meg. Várjál, van a... Amúgy meg nem értem a TikTokot, mert Az optionsben nincs benne egy kontroll. csomó olyan tartalom van fönt rajta, hogy Nincs benne a gameplay. hogy borzalom különben. Azt megengedik. A sok hülyeséget, bazd meg. Nem engedi kinyomni. It's the same type of Hát page we az found at intrót. Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Hát de elmész a csába. Made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he És most was. a ellenvég folyt meg, vagy öl meg, vagy Someone's most... created a fucked up fantasy Én nem about tudom, us. szerintem megszállta ezt a... Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant. De onnan jön ki. Akkor én arra el tudnak vajon menni? I have them right here. De nem, mert az ablak. Egy pöndölőjék kibaszták. No, wait. Akkor a Cyberpunkot nem nagyon kéne játszani. Sheriff? Főleg, ahogy az én karakterem ki. In the dark. Darkocska. Didn't see her. Could not see into bright light. I'll make you pay. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. I need to get into the light. Now. De esélyem nincs, bazd meg. Abba a pillanatban, ahogy meglát, esélyem sincs még eldodgyolni se. Most akkor ilyenkor mi a kurva isten? Hát nem mentél tovább.
Hát bazd meg, ahogy meglát, abban a pillanatban It's the same type of page we szétbassza a found at fejemet. Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. No, wait! Sheriff? What the hell? Egészségedre is. Oké. Nagyon szar hallod. Mi, hogy? Semmi. Bal oldalamra beszélek. Mi? Arra vagy most. Didn't see her. Could not see into bright light. Ting. Na, tovább ment. Aha. Nyugalom, jó? Nyugalom. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. He can't see me in the light. Megint a lámpafény. My gun is out in the hall. Gotta get it back. Safe way, yeah. Gotta move. Now. Be tudok lépni a gépen a tűzre. Be. Vanished. Közben játszok a tegekkel, meg ott nagyba hallom. End of the chapters. Ez így elsőnek elég szigorú volt. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on? Az előbb te hol az anyádban We need to voltál? figure that out if we're gonna do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale. Megint itt a Into the csávó. overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. A rituál. Saga would learn how. Stop the monster. Oké. Kettőt kaptunk megint. The cult of the tree is behind these murders. More. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Van még egy.
Nem. Oké. Na, akkor keressünk tovább. Zárva. Még jó, hogy van benne valami. Dehogy akarom újraindítani, azért már valami frissítés van TikTokra. Nem, hagyjál már. Normális vagy? Veled mi történt itt? It doesn't budge. Ez is zárva. What the hell? There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination. A sheriff az jó eltűnt viszont. Volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to 5 say it. megtekintés van Now a we can figure out a way forward. délelőtti acén. Right before things got crazy, Sheriff? Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal. Itt Their azt írja purpose. nekem, hogy hol tudom megnézni a leges-legelső részt a... Ja, ez az AC1, bocs. Akkor eltévesztettem, tam. Ending. AC2. Mindig van. Te most mit csinálsz? Hát az Assassin's Creed 3-at akarom föltolni a YouTube-ra. Nehogy már. Hát már mindegyik a... fönn volt. 3? Persze. Miért már ma itt is fölraktad? Egyedül az 5 órásat nem raktam fel. Akkor még nem érek itt. De azt nem is akarom felrakni, mert azt majd én lettegelem. Nem néztem a Na jó. Na mi is a... nekünk a tervünk? Figurák? Must be locked from the other side. Locket. Istenem! Hogy csak ott kell valamit megkeressünk. De nem azért, az utolsó föltöltött videó az Assassin's Creed 2. Mivel még nincs nyilvánossá hozva. Ja. Radio. Akkor jó, akkor hagyom, ezt nem csinálom. My first ever prank on Ez a Casey. show. A true classic. De hiába nem tudok.
kár. Igen. Akkor csak itt kell valamit megkeressünk. Tettem be egy pár teget. Tag. Igen. Vagy... Na, mégis más monitorod nézni, mint a telefonon. Valamit még kurva ösztől, hogy elhagytam itt a falon. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future? There's no rational explanation. Ez a karakter, This ez a is csaj, the akivel case vagy we eddig must szerintem solve. még meg se szólalt. Miért? Hát ez állandó, hogy csak néz, meg se szólal. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Ez volt az elhagyás akkor, mert ott volt Let's Go. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. Track. Uha. We heard gunshots. Y'all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. Azért hátrébb állok, amiért az innen föl kell. We'll do what we can, man. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? De most miért zártad be? Yeah, right. Well, that's crazy talk. Körülnézünk, kicsit lootolgatás szempontjából. Gyertek. Hozzá. They're a fine pair. Hello. My client has been held here long enough. Nightingale and his cult You are gonna let me dangerous. speak to them or not? We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Elég hamar felvették. We need backup. The Bright Falls case. Hiszem a következő game save-nél. ASAP. Leállítjuk. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Merceda won't roll over on the issues. Egyszer írjam be izébe a tegekhez, hogy English. Szerinted? Felelem beíratod, de ide nekem bele karattyúnak.
rinse and repeat. Clock out, get a beer. Or maybe 3. Megyünk vissza az első világba? Mi tudunk nézni angolul, nem? Kurvára. I need to come clean, Anderson. I Elmény. know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Ellen Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. The same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that És most visszajövünk az erdőbe, és kezdi a játék a fasságát. And you thought this case might be connected to him? Játék óta. His name does keep popping Ha up. most valami városba voltunk. wanted you to have all the facts. Close, hogy le van zárva. Milyen érdekes. Mi meg oda megyünk. Nagyjából emlékszem a helyszínre. Mindegy, ezt következően megnézzük, hogy lehet-e ilyen testrészeket, ha úgy van, eltakarni. Return 2. The page says Nightingale's in something called an overlap. Hey. Need to figure out exactly what Ez a moci that honnan means. került ide? I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Én csak téged követlek, nem Or érdekel. because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? Az előbb ez még nem volt nyitva. They don't. Hey, We're not hello seeing there. the full picture yet. How are you folks doing? Those restricted areas. Hello, Saga Anderson. Are you two supposed to be Ti here? mit csináltak itt? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? Wow. How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we're Én nem tudom, de nagyon furik. What is this thing? Elhagyatott helyen minek kell megjavítani egy ilyen masinát. Checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. Hú, de nagy az arcod. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. De hogy addig nem is tudom fölvenni. Close. My mom's family is from Sweden originally. Te. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Igen.
Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't gnaw right through a garbage can. Well, I need to get back to it. Na, most már béke hagysz. De ne oda menj, itt a fogyatékos. What'd you find there, Stephen? Ez valami... Ja, itt voltunk. Le is másszál fel. Let's get to the murder site, Casey. A lámpában vajon az ellem, az A ki lot fog of things menni? about this case keep bothering me. But one thing feels really Azért, mert Breaker's ez disappearance. egyfolytában ég ez a lámpa. I don't get the feeling Nightingale Van már was pisztoly. responsible. És ott az ellem is. Na, kapcsolod nagyon gyorsan le. Akkor még eddig nem is volt benne fight, vagy mi? Semmi. Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know what. Oh my Not god. the kind of disappearance we normally solve. Itt elöntött a víz Our crime mindent, nem? scene's drowning. I never minded rain. Azt ugye nem akarod most mondani azt, hogy te itt maradsz. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Monsters? Overlaps? Rituals? What do you make of all of this? The Már azt killers are felejtsd el, usually hogy te the itt ones fogsz maradni, performing azt the tuti. ritual, not the detective. Hát Vagy ezt én nem fel... mondod meg. Ja, vagy én felejtsem el, hogy ez jönni fog They may be utána. trying to get you involved, Inkább. forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. Meddig tart a live? We need to look around. Következő Learn what mentési this pontig. ritual is. Mi After we van, find telelgatja, Nightingale, hogy most már pisztoly is what van a then? kezedben, vagy mi? I've never Igen. arrested a monster. I've watched you arrest plenty Ne of lehet elmond monsters, mögöttem. Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone Monster! else. Wo is the monster? Hát és persze, miért is lett volna szép? We've seen this symbol before. Good eye. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, Casey? Megmersz szállni, Just in Imre. case. Honpofont kapsz. If anything comes up, I'll radio you. Gyere csak, gyere. Gyere, már fejbelüllek, bazd meg. Nem nagyon akar. Menjél nyugodtan, hát most... Mitől fosol? Lámpafény? Én? Csak egy game. Én erre megyek. Arra ott a lámpa, mi? Most rendesen besötétedett. Na várj, nézzük egy mappot. Azt ott mondja, hogy... Hova is kell menjünk? De... Hülye. Follow me. Ne, arra kell menni. Várj, hol a lámpa? Ott a lámpa. Ötten vagyunk, Imre. Csak hárman. Hát, hogy ezt az Englishben kell hagyni, mint a pahasz vakítást. A kommentári streameknél az teljesen jó. Nem megyek oda be, összbe biztos lehetsz.
Le ne kapcsolod azt a lámpát, gyerek. Ah, ellen. Az kör. Legközelebb, mikor játszod ezt a játékot, akkor fölmegyek és beülök mellé. Hey, Casey. What's the far's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. A lunchbox again. Who's leaving these out here? Nem akarok oda bemenni. Nem is nagyon jobban menni. De várjál, most elvesztettem a lábnyomot. De nem nézted meg a házat? Meghaltam volna. Jé, hát lehet, hogy ott hagytál valami fontos nyomot. De nekem ne pislákolj itten, gyerek. Biztos lesz, mikor tönkre megy a lámpa, erre bérget vehetsz. Itt úgy rém lenne, hogy az egybe volt ilyen. Nem biztos, csak... Hát szerintem biztos, hogy nem erre kell jönni. Már csak abból kifolyólag már nagyon kezd világosodni. És a sötét fele kell menni. Azt mondja. Mert minden hülye sötét fele megy. Igen. Igen, a horrorfilmekben is a pincéből jön a hang, de azért le kell menni megnézni. Ez ilyen törvény. Várjál, visszamegyünk a nyomhoz. Egyszer. Sure. The itt a North nyom. Side Slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. Hát és persze pont be az erdőbe. The tracks lead into the water. Where'd he go from here? Water. A kurva is. A presence. Volt hangja is legalább. Igen. Mondd a nékinek, hogy dobjon már alá fel is. Alapból. Nem. A kódba is, hogyha váratlan, akkor szar. El kéne kezdjem a Resident Evil 2-t. Azt hiszem már lejjebb tekertem a füles, csak szól. Az itt miért lukas pont? Which level? What is that? Seems like it's reacting to the light. Pofóhúzlak. Most mondom, pofóhúzlak. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, Aha. not out of it. Itt megállunk egy picit. Már csak ezért, mert van valami. 3 is vezme. De akkor föl sem. Ezt ki kell rakni, bassza meg.
Ez sikeres. Think, Saga. Hú, legyen ma már. Ez. Na, oda. Oda se. Oda se. Te raktál be hirdetést? Én aztán nem. Hát megy a hirdetés a Twitch-en. Az nem baj. Véget ért ma? Ja. Akkor megyünk tovább. Fénybe a fénybe! My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. Oké. Most már tudjuk, hogy hogyan lehet ezt is megcsinálni. De van egy fényképünk. Hello. Ott volt. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? A rádió nekünk nem kell. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. Most vissza kell menjek tuti a csávóhoz. Honnan jöttem, bazd meg? Nagyon vicces. Biztos nem megyek arra. És ha arra van a küldetés? Már pedig kezd világosodni. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Hol vagy? Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. Hello. Hova tűntél, buzi? Megzöldítés vagy hitték a libák? Azok csak arra kell menjek, mert világosodik. This is the witch's hut. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. Mégis ült ebbe a házba.
Ez eddig nem volt This fuse nyitva. is busted. Te, a világos van, bazd meg. Na. Kérdés, hogy merre? Arra? Vagy erre? De csak menjél valamerre. Erre világosodik, ez biztos nem jó. Bassza meg. Megint világosodik. Pedig erre mutat. Erre. Na várj. Get in light. In. Vissza kell menni az autóhoz. Nem? Kapcsold már azt a lámpát. Már fél elemet elfogyasztottad. Hozd ki még egyszer azt az izét, hogy mi a küldetés? De menj már. De ne ragd el. Biztos, hogy vissza kell jönni az autóhoz. Mert ott volt egy kár. Parking. Hozd már ki még egyszer, hogy... Jó. Oké. Nem erre? Nem zárva. Egész érdekes jelentése van. Oltsák ki a fényeket a boszorkányokban. Na szép. Mégse az autó? Boszorkányokban. Az tudja, hogy mindenképp arra kell menjünk, ha már sötétedik. Na, milyen érdekes. Oké.
Erre ment ez a majom. Igen. De ez a folyóhoz vezet. Na várja, itt a folyón keresztül van valami? Innen gurult le a bigyókra. Arra. Nem? Lehet, hogy ezt... There's another lunchbox. Jó, legalább ilyen boxokat is akkor szerzünk. Most egy kicsit elvesztettem itt a fonalat. Próbáljak meg valamit. Magyarázó. Ha. Ez kurvára nem tudom, hogy merre kell menni. Megint csak bolyongasz. Igen. De nem.
erre világosodik. Próbálom keresni, amerre sötétedik. Hol van az a lámpa? Itt. Lámpával nem kell csinálni semmit. Látod egyből milyen sötét lett? A rendes nagy lámpával, oszlopos lámpával. Már próbáltam. Hopp, itt volt valami. Menj be, ott a balra. Fordulj már meg. Ott valamit megjelent hirtelen. Hát öcsém, hova mész? Menj be ide a helységbe. Itt van egy asztal jobbra. Jobbra. Ez egy balra. papírus. Ja. Ez a felületeknek mi ez a csatorna rédelése? Azt el tudom. Hát most például, ha nekünk van egy ilyen 200 nézőnk, akkor a rédelésbe át tudod adni például a VR-eknek. Mi van? De hallod itt? Igen. Lőtt ki a lámpát, nem tudod? Hát nem. Igen. Na várj, nézzük csak meg, hogy van-e valamink itten. Hogy nem kell valamit kirakni? Ó, van 2. Right.
inside is the key. To stay Akkor safe. ezt meg. But for something more, is Witch's Ladle the doorway into the overlap? If so, that's The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Saga stepped inside the witch's hut. Something rushed through her. A presence. Familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light. Saga felt safe. Like nothing could hurt her here. There were objects that stood out to Saga as if the light had manifested them, pulled them from the darkness. A shift in reality, heavy with hidden meanings. A coffee thermos, a shoebox, a mop and a bucket, a poster on the wall, and in the cabinet, another manuscript page. De ez mi mind? De végül most nem értem. Hol voltak a lábnyomok? Egyszer keresd meg azt. Mindenképpen erre kell jönni. Megint itt vagyok a lámpán. Olyan, mint egy kicsit bevibrálna a kép. De erre nem vagyok kíváncsi. Követés a sötétség. Erre világosodik. De ez a fasz hova tűnt be? Erre világosodik. Erre világosodik. Csak a háznál van sötét. Akkor van. Hopp, látod, itt villant be.
szedett onnan pisztolyt. Béla. Béla. Nem tudom. Most vagy játékhiba, vagy nem tudom. Hibáciusz. Nem. Potához aki. A potához. Bár ugyanis itten... Az nagy szarvasnak ki kéne ugorni. Hadd már békén. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. Gyors kirakjuk. Bázd meg ezt most. Nem, menj vissza, menj ki. Várj, gyors, ezt kirakom. Ezt még oda kell rakni, a szajocokat. Hogy? Van az a perem, ahol fölmászol ahhoz a házhoz. Igen? Oda I menj need to el. find the witch's hut. Van egy ilyen peremes rész, tudod, ahol fölmászol. Most az fingom sincs, hogy merre lehet, amúgy. Az a ház? Igen, itt, igen. This is the witch's hut. Anderson, thought I saw something in the woods. Jobbra, ott van egy kapcsolódó a ház falán. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on Ja, the lights. hát ide kéne valami fuse. Igen, akkor zárd be. Hagyd már békén. Fordulj meg, menj át a hídon. De, ez most bemész a ház. This fuse is busted. És itt menj még egy picit. Ott van benne a fuse. Balra. This one looks good. People should really stop littering, though. Most menj vissza, kapcsolód a bosszot. És most kell akkor a lámpafényhez lenni. Igen, így. Még mindig semmi? Ezt nem hiszem el. Vissza be kell menni a házba, ahol beraktad a fuse-t. Biztosíték, nem fuse, hanem biztosíték. Oh. Ég már benne a lámpa. És ott van a termosznál, az asztalon, ott van quick save. Na, akkor itt állunk meg. Már így is már majdnem 2 órá. Hopp, van egy papír.
Na jó, ezt úgyis el Making fogja hagyni. progress. Atya, szűzgatja. Úgy érzem, hogy a következőben azért már itten kezdődni fognak a bulidárék. Úgyhogy jó lesz. Jó lesz.